is fontos megmetszeni a szabadgyökeres gyümölcsfákat ültetés után. A szabadgyökeres gyümölcsfákat ugye a faiskolából a kitermelés után a gyökerüknek a jó része bent marad a földben, és csak a gyökér töredéke az, amit az oltvánnyal együtt át tudunk adni a vásárlóknak. Tehát azt kell elképzelni, hogy az a gyökérmennyiség, amivel ez a fa eredetileg a faiskolában, a talajban rögzült, az a gyökérmennyiség ezt a növekményt látta el tápanyaggal és vízzel a vegetációs időszak folyamán. Tehát ez egy jelentős mennyiségű növekmény. A gyökér elsősorban szervetlen tápanyagokat szállít vízben oldva a szárba, illetve a száron lévő különböző növényi részekbe. Ezen a száron, ezen a vesszőn, ugye ez egy egyéves növekmény, most csupán rügyeket látunk, és azt kell tudni a rügyekről, hogy ahol rügyet látunk egy fán, ott az előző évben legalább egy levél is elhelyezkedett. Tehát az a gyökér, amivel ez az oltvány rendelkezett a faiskolában, elegendő mennyiségű volt ahhoz, hogy ilyen intenzív hajtásnövekedést produkáljon a növény, és azt a levélmennyiséget, ami itt a rügyeknél elhelyezkedett, ellássa vízzel, mert hogy a levél azon túl, hogy egy asszimiláta gyár, nagyon sok vizet párologtat. Most képzeljük el, hogy ezen a növényen az fog történni az idei évben, ültetés után, hogy nem csupán ezek a rügyek tövében lévő levelek fognak megjelenni rajta, hanem a rügyek ki fognak hajtani, szárakat fognak nevelni, és a szárak tele lesznek levelekkel. És persze nem teljes hosszában ezen a vesszőn fognak megjelenni ezek a kihajtott rügyű hajtások, de sokkal több levél akarna megjelenni majd ezen a növényen, mint amennyi eredetileg volt. Tehát a növényen sokkal több levél akar megjelenni, mint amennyi a tavalyi évben volt, a gyökere viszont sokkal kisebb lett. Ezért a feladatunk az, a szabadgyökerű fák ültetése után, hogy a gyökér és a leendő lombozat arányát beállítsuk. Ez az egyik feladat. A másik feladat pedig az, hogy elkezdjük a lombkoronának a kialakítását. Az első megemlített tényező miatt ne legyünk restek, és ne féljünk attól, hogy erőteljesen visszavágjuk a fánkat. A törzsmagasság meghatározását követően, ugye a nagy araszom az körülbelül 20 cm, mondjuk egy 60 cm-es korona kívánalom esetén a kimért 60 cm fölött 10-15 cm-rel elvágva ezt a vesszőt, egy ilyen kis csonkot kapunk. Hogyha ide teszem a levágott részt az eredeti fa mellé, hát több mint a felét levágtam. Megszakadhat a szívünk, hogy egy ekkora darabot levágunk a fáról, de abba gondoljunk bele, hogy így lesz életképes ez az oltvány, és így fogunk belőle tudni egészséges, életerős fát nevelni a jövőben, és így lesz rajta a leghamarabb finom gyümölcs.